Kína nem szarozik, na. Sziasztok, flekkenyek! Az alagútba és 80 a 80. Marhák, hogy élvezik. Na, becsapjuk, azt csapjuk tovább. Tegyünk helyre pár dolgot itt a túravezetőkkel kapcsolatban. Sürcsölni, mint az állat. Szerintem onnan leloptak egy számot, ami itt nincs, az sehol nincs a világon. Welcome to China, Xinjiang, okay? Jó reggel! Itt vagyunk, fogalmam sincs milyen faluba, de kiírom, reggelizünk gyorsan, kínai reggeli van, ha mi más. Szegény Attilát sajnálom, még nem nagyon talál magának olyat, ami jó. Ezek a kínaiak ugyanazt teszik reggelire, ebédre, vacsorára. Ugyanaz. Tehát itt nincs különbség. Mi az élet szépsége, basszus. Tehát reggel eszik a levest, a húst, a izét. Ebédre eszik a levest, a húst, a rizset. Vacsorára eszik a levest, a húst, a rizset. Tehát csodálkozol, hogy ordibálva. Ne, tudod mit? Te is ugyanazt teszed, szegény, minden reggel. Az meg. Na, én ezt teszem. Egyszer érünk Oroszországba. Jó étvágyat nektek, hogyha esztek, és jó étvágyat nekünk is. Testvéreim az útban, volt egy kis mikrofon kapcsolódási problémám, de most már ez is megoldódott. Itt van egy 675 SRR CF motó, és mi elhagyjuk a szállásunkat. Az éjszaka itt aludtunk ebbe a Geiyu hotelbe, mehetünk. Wuhan, nem Wuhan, Wu valamilyen beachre megyünk, Burkin településre. 200 valamennyi kilométerünk van, és tudom, hogy unjátok, mi is unjuk az autópályát, de nincs mit tenni, ott kell menjünk. Nem másért, csak... Na, mi a helyzet Attilával? Valamilyen nem megy neki. Mi az? Neki is valami mikrofon baja van, nem tudom, hogy mi történt. Egyik a másikat nem csípi. Elmegyünk oda, tudom, hogy nem csípitek az autópályát, mi se, de 37 fokba inkább megyek 120-szal egyenesen, mint 60-nal valamilyen kanyarokba, amúgy se lehet többel menni. Úgyhogy van, srácok. Szóval köszi a rengeteg kommentet a Senával, a Cardóval, meg mindenféle más márkákkal, meg kínai márkákkal, meg mindennel. Igyekezni fogunk a Cardónál, hogy ezen a dolgon változtassuk. Közben lelövöm a Google-t, mert nekem erre most nincsen szükségem, úgyse tudja jól, és van guide-unk. Na mindegy, a másik és tényleg fontos dolog, hogy sokan írtátok ezt az orosz helyzetet, meg hogy a Wrong Turn Diaries, a magyar csapat, akik mennek Japánba, ők is küzdenek itt a benzinhelyzettel Oroszországban, meg ilyesmi. Tényleg mi igyekszünk helyi emberektől tájékozódni, olyan információt szedni, ami nem feltétlenül propaganda vagy ilyesmi. Egyelőre 30 litert adnak minden benzinkúton az embereknek, úgyhogy ezzel nincsen még olyan nagy probléma, de még addig sok van. Tehát mi ma vasárnap van, amúgy otthon 3:45 hajnal, itt pedig 9:45, na mindegy. A lényeg az, hogy nekünk még itt vasárnap van, és csütörtökön hagyjuk el Kínát, megyünk át Mongóliába, onnantól számítva még 4-5 nap Mongólia, és akkor lépünk be Oroszországba, és Novosibirskben fogunk 2-3 napot is állni, fékbetétcsere, olajcsere, nem kellene még olajat cserélni, de akkor így kibírja hazáig, hanem akkor pedig már belelépek a 13-4 ezerbe ezzel az olajjal. Na úgyhogy ezek a tervek, és ott majd meglátjuk. Szerencsére Attilának jó sok kapcsolata van, és azoknak az embereknek még több kapcsolata van. Tehát megyünk egy bizonyos Szergejhez, aki neki már segített többször Oymyakonos kalandban is, és ő az orosz offroad klubnak, ott a szibériai orosz offroad klubnak az alelnöke, úgyhogy én még az sincs kizárva, hogy reményeink szerint, de ezt csak úgy mondom, hogy minden városban valaki vár minket egy-egy kanna benzinnel, de na, igyekszünk. Nem tudunk már útvonalat változtatni, Kína miatt sem, most vissza kellene menjünk Kínából megint Kazahsztánba,
és se időbe, se anyagiakban nem fér vele, mert sokkal nagyobb kerülő lenne, plusz megint végig azon a kazak pusztán, és így is úgy is be kell lépni Oroszországba, és még utána jönne Grúzia, meg Törökország, meg Bulgária, tehát ez, hogyha időmilliómos lennék, se lenne kedvem hozzá. Úgyhogy nem hátrálunk meg, a kaland megy tovább, megoldjuk valahogy. Nálam van egy 7,5 literes ilyen benzin zsák tulajdonképpen, az azért már egy jó távolságra elég, és még tudok venni kannákat, meg ilyesmi, lássuk, hogy mi van, 20 literes a tank, 4 és felett fogy az, hogyha 150 ezek, úgyhogy nem fogok a 150-nel sem menni, úgyhogy jobb lesz a fogyasztás. Na mindegy, ezt gondoltam, így elmondom nektek, de természetesen jól esik ma, és még egyszer köszönjük, hogy aggódtok értünk, és nem csak a kalandunkat, hanem a sorsunkat is figyelemmel kíséritek, és puszi nektek ezért, de tényleg. Na, jelentkezem majd az útról, igyekszem kevés autópályát mutatni, és csak akkor indítani be a kamerát, hogyha valamilyen gondolatom van, amit hozzáfűznék ehhez a videóhoz, vagy a témához, vagy ami eszembe jut. És közben itt van megint egy fizetős kapu. Ezek ugyanazok a kövek, amit a tegnap Devil City-ben néztünk, csak itt ingyen lehet megnézni motorról. Na lássuk a malackákat, megnézzük. Jaj, amúgy azt akartam mondani, hogy képzeljétek, a reggel így kijöttünk a szállásról, mentünk reggelizni, és olyan kőolaj szag volt, ilyet még eddig nem éreztem. Úgy néha éreztem ezt a szagot, vagy illatot, vagy fene tudja, de nem tudtam konkrétan beazonosítani, és most esett le, így most kötöttem össze, hogy ez tulajdonképpen mi az. De itt rengeteg van, és az a durva, hogy tényleg Kína még megpróbálja kiszedni a maradékolajat, de mellette már több 100 hektárnyi napelem csak itt a zónába és szélerőmű, úgyhogy Kína nem szarozik, na. Hú, milyen szagotok van, hé! Sziasztok, flekkenyek! ...120-a megengedett kis autóknak, motoroknak. Amúgy érdekesség, a tegnap oda a mély garázsba, ahová lementünk a bevásárlóközpontba, motorok nem hajthatnak be, de az idegenvezetőink megegyezték a parkolóőrre, hogy engedjék meg, hogy beálljunk oda egy fél órára. Fontos közlemény, hölgyeim és uraim, a Motomusz augusztus 7-8-án és 9-én Hargita megyében Tusnádfürdő környékén egy ilyen motoros összeröffenés rendez. Nem tudom, hogy én ott tudok-e lenni, mert lehet, hogy túrám lesz, de Attila mindenképp ott lesz, és kirakom ide a rendezvénynek a plakátját, hogyha valakit érdekel, akkor lehet regisztrálni, jelentkezni, és részt venni egy nagyon vagány motoros és kalandos, túrázós, meg mindenféle motoros témával kapcsolatos rendezvényen. Azért ez a táj inkább hasonlít a Marshoz, mint a Földhöz, nem? Van egy olyan Marson motorozós feelingje, egy jó kínai autópálya a Marson. Haha. Most nézem, srácok, Ragnar elérte a 35 000. kilométerét, sőt 35 026. kilométerét. Hurrá! Érdekes volt a mai reggelinél, hogy szoktak adni ilyen reggeli jegyet a hotelbe, azzal mész és mondod a szobaszámodat, meg adod azt a reggelis papírkát, de nekünk a tegnap nem adott senki ilyet, és mondták, hogy ott van a reggeli hánytól hányig, stb. Na mindegy, aztán valahogy a fordítóval lefordítottuk, hogy mi a pálya. Mondtam, megyek, kérek a recepcióra, azt mondta a nő, hogy hagyd a francba, gyere, egyél. Ami viszont érdekes, hogy itt már tényleg csak kínai kaják vannak, vagy ahogy tetszik kaják, és nincsen villa, úgyhogy most már egész jól megy amúgy a pácikával levél, de tényleg most már megvan a technika, meg minden.
De valaki mondja meg nekem, hogy a rizset, amikor már szétesik, mert amikor még olyan ragacsos, akkor megeszed. Hogy a francba egyenként felszeded? Hát soha nem érsz oda. Az ebéd ott ér a reggelinél. De jó hűvös van. De a 80 az ittes 80. Az alagútba és 80 a 80. Valaki írta, hogy ha esetleg abba hagynám a motorozást, akkor mehetnék sima utazóvloggernek is. Innen is köszönöm szépen, nagyra értékelem. Nem tervezem még egyelőre abba hagyni a motorozást, viszont már terve van, és már csináltam is egy pár ilyen autós kalandot, és mivel jön a tél, valószínű, hogy a kaland folytatódik, de autós szekcióba. Már van egy-két ötletem a Jimnyvel, vagy lehet, hogy autót cserélek, na mindegy, még nagyon sok minden van. Viszont a kérdésem hozzátok a következő, hogyha ne talán a motor autóra váltana télen csak természetesen, akkor is ugyanúgy érdekelne a téma titeket? Néznétek? Első napi kvíz. Mondjuk hát ez nem is kvíz igazából, ez egy kérdés tőlem. Fogjuk rá, hogy piackutatás, de csak jó értelemben. Természetesen elsősorban ugye motorosok a csatornának a nagy része, viszont ezekkel az afrikai, meg ezzel a keleti kalanddal tulajdonképpen azért elég sok nem motoros nézőt is bevonzottam, és ennek nagyon örülök, mert azért autós mégis több van, mint motoros, és tényleg szeretnék autós kihívásokat is, autós kalandokat is csinálni, és kíváncsi vagyok, hogy mennyire érdekelni a nézőközönségemet, akik jelenleg itt most a testvéreim az útban. Na, válaszatokat előre is köszönöm, és már olyan rég nem küldtem sem örök életet, se pénzenergiát, se végtelen szerencsét, úgyhogy minden válaszadónak küldöm sok szeretettel ezeket a dolgokat. Mind a hármat egyszerre nem kell választani, most ilyen jó kedvemben vagyok. Egy perccel később. Helyzetjelentés, jöttünk 118,2 km, 1 órája és 10 perce vagyunk úton, mind a lószar, és ami a legjobb az egészben, hogy csak 27 fok van, nem 37, mint a tegnap, hanem 27. Nézzek meg a marhák, hogy élvezik ezt a 27 fokot. Na, hát a táj továbbra sem annyira változatos, viszont kezdett zöldülni, úgyhogy ez már azért jó jel, és működik a Google, képzeljétek el, a gulu-gulu, nem semmi. Na, egy kávészünetecske, az sose árt. Ott vannak a nagy ventilátoroknak a lapátjai, olyan szürreálisak, na már mondtam a tegnap is, hogy ekkora nagy dögök, viszont ami érdekes, hogy nem kíséri őket 600 kocsi elős, hátús, jobbra-balra, de nézzétek meg! Hát azért ezzel megnéznélek a Prahova völgyén felfelé. Na, lássuk, hogy megint látványosság leszünk-e, vagy nem. Na, lássuk, hogy mi a pálya. Ja, és iratkozzatok fel a csatornára, valaki mondta, hogy már nagyon nem tetszik neki, hogy 3 percenként mondom, ma még nem mondtam, úgyhogy subscribe. Na srácok, megálltunk, hogy ígyunk egy kávét, és találtunk egy ilyet. Cheese latte, Starbucks-os. Kíváncsi vagyok, hogy milyen. Közben pedig töltünk vizet az ivózsákba, de sajnos itt mind olyan vizek vannak, hogy édes, vagy citromos, vagy valami ilyen édes savanyú víz. Na mindegy, megisszuk a kávét, és csapjuk tovább. Zöld tusnádot azért úgy becsapnék a szervezetembe. Majd importálni fogunk, beszélünk itt a helyiekkel, hogy érdekli őket ez a buli. Na, felét megtettük a távnak, és szerencsére nagyon jó idő van, 27 fok van. Úgyhogy ez már így élvezetes, az alagútban még hűvösebb volt. Attila jó szokásához híven eszik egy fagyit, csak nem tudom megmutatni, mert a FaceTrack rajta van, de mutatom így ne. Látod? Egy Kezdek kapizsgálni ezt az új kamerát. Óriás fagy. Írjátok igen. meg, hogy mennyivel jobb a képminőség, ami az új kamerája alatt áll. Na, becsapjuk, azt csapjuk tovább. Lejárt a pihenőnk, még van egy 110-esünk, tahográfot kicseréltük, a tahókat kinevettük. Itt vannak a masinériák, a gépek, és nagyon szépek, hogyha már ilyen rímekbe beszéltek.
Ez a Motorex címke itt csak dísz ezután. Nekem legalábbis. Hát a gumiba azért nincsenek olyan nagy dőlések, de hát hol dőljek, te jó ég? Hát ez lehetetlen. Kirgisztánba mondjuk. Na, Hallod? megyünk. Kirgisztánba dőltél? Kirgisztánba egyet dőltem, az már valami. Öltözünk, megyünk tovább, majd ha valami olyan van, mutatom a pályán, ha nem, akkor majd a szállásra. Kapcsol ki. Van kínai cash-ünk, köszönjük, Rúzsi és Dodó, thank you, Sisi. Volt egy kanyar, na bocsi, muszáj volt, jaj de jól esett. Annyi overlander autó van itt szerintem nagy kultúrája van, nyomják rendesen. Ennek már inkább olyan kirgiz hangulata van. Tegyünk helyre pár dolgot itt a túravezetőkkel, meg ilyen olyan dolgokkal kapcsolatban. Tegnap már meséltem erről, hogy mi van, meg hogy van, meg de most valaki írta, hogy ők választják a hotelt, és ők mondják meg, hogy hova menjünk, meg ilyesmi, nem így van, srácok. Tehát mi befizettünk egy szolgáltatásért, amiben benne volt a papírok intézése, benne volt a motorra való garanciavállalás, amit a cég vállal, és benne volt a kísérő. Nem olyan guide, hogy jön és akkor megáll és az ott az a ház, meg ez a ház, hanem egy kísérő, de kaptunk egy leírást azokra a dolgokra, amit meg fogunk nézni. Ez most már egy kicsit változott, egyik napról átcsúszott a másikra, tehát nem volt szentírás, nem volt kőbevésve, viszont mi választjuk ki a hotelt, ők csak segítenek lefoglalni. Mi mondjuk meg, hogy hová szeretnénk menni, ha benne van a leírásban, ha nem. Tehát nem éppen úgy van, ahogy egyesek gondolják, hogy befizettés, akkor itt vezetnek egy láncon, mint egy, nem tudom, egy piaci majmot, vagy valami, hanem ezek csak ilyen tanácsok helyi idegenvezetőktől, aki tudja, hogy mit kell nézni, hogy kell menni, hol kell menni, rengeteg mindenben segítenek nekünk, és kérdeztétek azt is, hogy nem lehetne úgy, hogy saját magadra menjél, de lehetne, csak valószínű, hogy még 2 nappal visszább lennénk a kalandba, és még valahol egy fordítóval magyaráznánk, hogy akkor mi van, vagy ők magyaráznák, hogy mi van, tehát ez így nekünk tökéletes, majd mindenki, hogyha jön Kínába, ha akar egyáltalán, vagy ha mer egyáltalán ide jönni, akkor majd eldönti, hogy neki hogy éri meg jobban, vagy megéri, vagy nem. Mert itt más világ, ez gondolom most már azért a nagyjának átjött. Na, csak gondoltam, hogy tegyük tisztába, mert egy embernek a fejében még fura dolgok vannak ezzel kapcsolatban. Látjátok ezt a sok egymásra rakott követ? Ott is, meg ott lennebb is, meg visszább is, ott valahol azt olvastam, hogy tilos, mert hogy a nem tudom milyen bogaraknak felborítja a vándorlási nem tudom miért. Hát édes drága jó Istenem, háborúk vannak a világon, a tankerhajók köpik, nem tudom, gigatonna számra ki a káros anyagot, és valakinek van ideje azzal foglalkozni, hogy a bogarak, bazd meg, nem tudnak kikerülni egy kurva követ, azért hova tartunk, de tényleg, na. Már ne haragudjatok, csak ezt már rég ki akartam mondani magamból, most pedig itt a nagy semmi közepén amúgy is van idő.
ilyesmire, ez csak így eszembe jutott a kövekről, de értem én, na mindennek megvan a helye, a rendje, az egyensúlya, a nem tudom mi, de hogy most 6 követ egymásra rak valaki, azzal mi van? Vagy az mi baj? A napi kvíz 2. Ha 6 kőműves 4 óra alatt 8 méter falat rak fel, akkor hány kőműves hány óra alatt hány méter falat rak fel? Na ezt mondjátok meg! Jut eszembe a gondolat, nagyon-nagyon kell vigyázzatok emberek, hogy miket kommentáltok itt a kínai dolgokkal kapcsolatban, kormány, meg ez, meg az, meg beépített emberek, meg statiszták, meg ügynökök, meg ilyesmi, mert legközelebb, mikor otthon kínait rendelsz, ők már tudni fogják, és úgy telenyomják csípőse, hogy még harmadik nap is csípni fog. Egy perccel később. Beérkeztünk Burkin városába, hát még ez a külváros szerintem, vagy még az se. Lényeg az, hogy ugyanaz lesz a terv, mint a tegnap. Most megyünk a szállásra, kicsit pihenünk, vágunk, rendezzük sorainkat, válaszolunk a kommentjeitekre, stb. És utána este 8-kor elmegyünk és megnézzük ezt a Valkin, nem tudom milyen beachet, ahol ilyen nagyon érdekes színű sziklák vannak a folyó egyik partján, a másik partján meg erdő, hogyha jól olvastam, és ez Kína egyetlen folyója, amelyik innen a Jeges-tengerbe folyik bele. Úgyhogy ez is egy érdekesség, és utána pedig megyünk egy ilyen esti marketbe, egy ilyen esti piac, valamire még amúgy se jártunk nagyon este ki, hogy pont jól jön ki, mert megvágjuk a videót, és akkor csak az esti részt kell betegyük, és nem éjjel 3-kor fekszünk le, hanem csak éjjel fél 2-kor. Na, mutatom a várost, és aztán valami lesz. Iratkozzatok fel, most már eltelt 3 perc, mondhatom, nem? Milyen félhíd, vagy mi ez? Hidológusok, tessék megmondani, ez milyen híd? Nem lesz messze a hotelünk, ha jól tudom, mert néztem a térképen, hogy valahol itt a környéken. Az is lehet, hogy már itt vagyunk. De kicsit kezdtem éhes lenni, jó lenne valami kaját is intézni, hanem megint egy nudellevest. Úgy mondták svédben, egy nudelszoppa. Amikor ott laktam, amúgy laktam 4 évet Stockholmba is, meg Londonba is laktam, meg München mellett. Úgyhogy jöttem-mentem a világban. De még azért ott az amerikai rész az nagyon-nagyon-nagyon vonz. Észak is, dél is, mind a kettő. Lássuk, hogy mit tudunk összehozni. Atiszvé barátomék nyomtak egy nagy trippet, 4 hónapot csapatták Dél-Amerikába, fel, le, Ushuaiába, vissza. Akkor én ide bélövömni. Na srácok, megérkeztünk, nem tudom mi a hotel neve, valami Town Hotel valami. Kicsit tájak arrébb, hogy Wuzsiék is férjenek el. Nem ér le a lábam rendesen, mert nincsen csomag. És nem nyomja le a gépet. Jaj, nem mondtam adatot megint. Ó, na, kicsi butta. Azt mondja, jó, emergency trip info. 231,4 km, 3,8-as fogyasztás, kemény 2 óra 35 percet jöttünk, és 89 km/h átlagsebesség. Ez jutott mára. És itt a hotelünk, a Hongyu Fu Rui Hotel, ha valaki kérdi. Hongyu Fu Rui.
Hong Yu Furi. Furi. 4 kacser. És van étterem. Na, hölgyeim és uraim, ez itt a szoba, ez meg a fürdőszoba. Totál rendben van, a szokásos ablakos kiosztás. És ez itt a DJI Pocket Osmo 3-am, vagy az Osmo Pocket 3-am, na mindegy. Né vannak szép ilyen mindenféle törölközők, stb. 35, valamennyi euró volt. Amúgy élvezem, mert az egyszemélyes ágy is jó nagy, tehát otthon ez már egy nagyon kicsi, kétszemélyesnek simán elmegy, van klíma, vannak mindenféle panelek, be lehet húzni a függönyt, ilyen estifény, olyan estifény, meg minden. Még itt van egy ilyen kicsi kávézó szekció. Attila, kávé kész van? Le van főve? Már meg is ittad, mi? Most hozza a cincér. Van lent egy étterem is. Sőt, És kettő is, és már meg is hívtak egy kajára, úgyhogy megint látványosságok lettünk. Na hát ilyen ez a youtuberkedés, ez az élet, de csípjük, vágjuk, szeretjük. Most jön egy pár óra szünet, 8-kor pedig megyünk megnézni azokat a gyönyörű szép sziklaszíneket, meg sziklaformákat, és utána az éjszakai marketet. Legalábbis ezt értettük a fordítóval, aztán lehet, hogy ebből semmi nem lesz, de ti mindenképp maradjatok itt, hogy lássátok, hogy mi történt velünk továbbra is. Egy óra múlva, Eisze. Hello, innen a szomszéd étteremből, a hotel mellől. Átjöttünk, hogy együnk valamit, nincsen nagy választék, de full helyi, full autentikus, és mutatom az éttermet is, nézzétek meg. Na így néz ki, itt van egy csomóféle mindenféle kaja, nem is drága, tehát tényleg ilyen alapárak vannak, és itt van Attila, már nagyon boldog, mert rendelt valamit, még nem tudja, hogy mit, de én se, és itt van a menü, tehát ebből kell rendelni, mutatom. Ez itt a menü, és ott látszanak valamilyen képek, rendeltünk abból, az ilyen marhahúsos valamilyen cucc, és én kértem egy levest ott a legszélén, az is valami marhahúsos leves, úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Itt vannak ezek a tekercsek, ezek is jól néznek ki, és úgy döntöttünk, hogy ha még ízlik valamelyik, vagy nem lakunk jól, akkor még veszünk belőle. Amúgy itt van benne a konyha, és itt dolgoznak ketten, ott benne a konyhában. Igen, hello! Jó, ez itt valamilyen sósmagyoró, mindjárt megkóstolom. Sőt, meg is kóstolom egyben, hallám milyen. Finom sósmagyoró, fogok ilyet kérni, és mutatjuk a kaját mindjárt, amikor hozzá. Megjött a leves, egy ilyen marhahúsos valamilyen leves, itt van az a húspogácsa, amiről beszéltem. Tészta Pekingbe ér régen. Van vízünk, vannak fűszereink is, és van 2 utazó, aki olyan éhes, hogy És nem boldogul, hogy kell tenni. És próbálkozunk azzal, hogy szedjünk ebből ki, de mindjárt kitaláljuk, nézzétek csak. Nem tudom, hogy. Valahogy kirak. Kóstoltad? Amúgy jó. De az illatára szerintem jó. Van benne shiitake gomba, tofu, marhahús, krumpli és zöldségek. Rossz nem lehet. Biztos jó. Na, eszünk, majd jelentkezünk, vagy a WC-ről, vagy innen. Itt van a kaja, és itt vannak ezek a dolgok, amit így kell lenni. És szürcsölni, mint az állat. Jó, most nem fogok szürcsölni. Majd Attila helyett. Ne valunk ki a sóból. Azt mondtad, hogy mindenki szűrcsöl. Igen. Egy kis shiitake. Meg 2-3 nap nagyon jól fog menni itt ez a technika, de már vágom. És csak kiveszek egy murkot. Vágod? Most pedig egy sárgarépát. Most vegyek egy pettezsem zöldjét. Na azt nézd meg itt van. Na jó, eszek, mert meghűl a leves. Megvásároltuk, amit meg kellett, a szupermarketbe, nézd csak. És... De már nem mutassam meg a tök magomat. Hát ez egy ilyen furán kinéző tökmag, aztán reméljük az íze jó. És nagyon jó volt a kaja, és kettőnknek 25 lejbe durván 5 euróba került a teljes menü, és 60 yuan volt a vásárlás, ami a duplája, tehát olyan 50 valamennyi lej, 10 euró volt maga a vásárlás. Most megyünk be a szobába, kicsit nassolunk és fogunk neki vágni, mert 8-kor folytatódik a kalandunk. Pár óra múlva. Na srácok, megérkeztünk ide az úgynevezett Rainbow Beachre, ahonnan látszanak ezek az össze-vissza mindenféle színű sziklák.
Amúgy vagány tényleg a hely, ott van egy világító torony, oda is fel fogok menni, lássuk onnan mi a helyzet, hogy látszik, és majd abba a felébe még tovább ott megnézni, hogy ott mi a pálya. Jól néznek ki, ez olyan, mint ahol Atiszőjék is voltak, azt hiszem Peruba, 4000 valahány méteren van az a Szivárványhegy, kb. Ugyanaz a mese, csak itt nem kell felmenni 4000 méterre, hogy kapkodd a levegőt, hanem szépen nyugodtan sétálhatsz, ki van építve, befizetted a jegyedet, tudsz venni vizet, meg minden, és látsz egy olyan tájat, amit nem minden nap. A Wukai Beach Hiszcsiang északi részén Burkin közelében található, és Kína egyik legszínesebb sziklaformációja. A neve szó szerint 5 színű partot jelent, a vörös, sárga, lila, zöld és fehér árnyalatok, különböző ásványok, valamint több millió évnyi szél és vízerózió alkotta formátumok. A tájat az Irtis folyó szeli ketté. Ez különleges folyó, mert Kína egyetlen folyója, ami végül a Jeges-tengerbe ömlik. A folyó két partja teljesen eltérő világ, az egyik oldalon a kopár színes sziklák, a másikon a zöld erdők és ligetek láthatóak. Hogyha megnézitek a hátam mögött azt a szobrot, majd teszek be vágóképet, az a mongoloknál láttam, ez egy ilyen sportesemény tulajdonképpen, hát szerintem döglött báránnyal vagy kecskével, kecskét használnak labdagyanánt, hogy így fogalmazzak, és azzal versenyeznek, és el kell juttatni A-ból B-be azt a kecskét, és közben bunyóznak, verekednek, rángatják le egymást a lóról, meg ilyesmi, úgyhogy izgalmas, remélem elkapunk egy ilyet Mongóliába. Ez, ami itt izgalmas, mutatom inkább úgy az ujjammal, hogy például, nem, inkább közel megyek, mert az még szebb, vagy még jobb. Na szóval ez egy olyan tábla, amin írja, hogy mi mennyire van. Tehát innen Shanghai 468 km. Szerintem onnan leloptak egy számot. 5-ös van 4-et. Egy 5468 kb. Beijing 2527, Chengdu 2420, Ürümcsi, ahova eredetileg terveztünk menni 450 km, és Mongólia innen 126 km. Kazahsztán, vagy ahogy itt mondják, Kazaksztán 82 km, Oroszország 149, Lhasa az nem tudom hol van, és Harbin se. Szerintem ebben a gyönyörű szép naplementében zárom ezt a Rainbow Beach, vagy nem tudom, színes sziklás szekciót, és menjünk innen, tartsatok velem, és Attilával, és a kalandunkkal, menjünk az éjszakai piacra, nézzük meg, hogy mit lehet ott kapni, és ha úgy adja, kóstoljunk meg valami finomat. Na, gyertek! Egy perccel később. Na, az éjszakai piac előtt megnézzünk még egy hidat, mondták itt a túravezetőink, csak közben kell vigyázzak, öntözik a füvet. Tehát megnézzünk egy hidat, meg egy ilyen helyet, mert mondták, hogy ez nagyon fog tetszeni nekünk, és mindjárt mutatom, szerintem nektek is nagyon fog tetszeni. Ez valójában a londoni Tower Bridge-nek valamilyen kínai verziója, de mutatom, nézzétek csak! Milyen vagány, és végre nem ordít a zene.
Nem úgy, mint az előző helyeken, hogy folyamatosan, állandóan ordított a zene, nem lehetett beszélgetni, nem lehetett semmit. Itt egy olyan laza, lájtos zene van, nagyon nagy élettel, gyerekek játszanak mindenhol, kaják vannak, színek vannak, játékok vannak, minden van, mert ez Kína, és itt minden van. Ami itt nincs, az sehol nincs a világon. Ezt ti is jegyezzétek meg. Na most már tényleg megyünk a piacra, de most mondta Wuji, hogy azért van ennyire kivilágítva Kínának az összes városa, mert ezt a kormány írja elő, és hozzájárul az emberek jólétéhez az, hogy milyen gyönyörű szép fények vannak este a városban. Na erre varjatok gombot! Na, itt aztán tényleg minden van, ez olyan, mint Marrakesben, amikor voltunk a piacon, csak nincsen annyira őrült forgalom, és mindenki rohan jobbra-balra, meg ilyesmi. Welcome to China, Xinjiang, okay? Thank you. So we can eat here? What do you Yeah. think? Yeah? Okay. Sofia. Um, It's so famous. And what's the favorite dish? Dogfish. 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 Dogfish, Yeah, and a sheep. Sheep, beef. Noodles, rice, Okay. everything you want. Okay, okay. We walk around and coming back. Thank you very much. Okay. Na, itt már meg vagyunk vendéglátva. Egy perccel később. Na, mégse eszek, mert nem voltam annyira éhes, fogjuk rá erre, és megvannak a szuvenírek, itt van minden, anyukámnak, hugomnak, és még magamnak is vettem egy kicsi valamit, de majd ezeket otthon mutatom meg, hogy ne lőjem le a meglepetést, vagy a poént, vagy bármit. Megyünk vissza a szállásra, mert vágni kell még egy csomót. Na testvéreim, az útba le vagyok googolva az út patkára, vagy az útra. Itt van Ragnar mellettem, ott van a hotel mögöttem, és ezzel a csodálatos képpel zárom ezt a mai részt. Köszi, hogy megnéztétek, remélem, hogy tetszett a sziklaformátumok, a színes sziklák, a híd, a kivilágított város és a piac is, ami egy kicsit rövidre sikerült, de ezt most így adta ki. Megyünk gyorsan vágni, és majd lefeküdni, holnap folytatódik a kínai kalandunk. Tartsatok velünk holnap is, iratkozzatok fel, osszátok meg, és hogyha gondoljátok, akkor támogassátok Revoluton a kalandunkat. Nem kötelező, de nagyon szépen köszönjük. Szép estét, ha este nézed, és szép napot, hogyha napközben. Naphá!